Hungarikum lett Székelyföld szimbóluma, a székelykapu, ami újabb reneszánszát éli az erdélyi magyarok körében, s így az évszázados kapuk mellé évről évre több új, ám szerkezetében, küllemében, színeiben, szimbólumaiban az ősi hagyományokat őrző portát emelnek. De hogy miért is székely a székelykapu, milyen jellemzői, szimbólumai vannak, illetve miként változik vidékenként, a következő riportunkból kiderül. Habár sokan Máréfalvát tartják a székelykapuk hazájának, a Madarasi Hargita lábánál fekvő hegyvidéki község Zetelaka talán még inkább rászolgál erre a címre, hisz itt található a világon a legtöbb székelykapu, ugyanis több mint 400 hagyományos porta díszíti a település utcáit. A legrégebbi, ma is álló székelykaput 1929-ben faragták, a legrégebbi, eredeti helyén álló kaput pedig 1835-ben. 2008-ban elkezdődött az adatbázis elkészítése. Minden székelykapunak részletes leírását ismerjük, annak történeti hátterét, vagy hozzáfűződő történetét, és kiválasztottuk azokat a székelykapukat, amelyek mindenképpen meg kell maradjanak az utókor számára. A székelykapu azonban nem csupán műemlék, hanem élő hagyomány. Éppen ezért az elmúlt másfél évtizedben a Pro Zetelaka Egyesület a helyi önkormányzattal közösen nem csak a kapu felújítást, de a kapuállítást is támogatta határon innen és túl. Ezt a díszes, festett székelykaput például 2018-ban állították, szerkezete, szimbolisztikája azonban szinte teljesen megegyezik a szomszédos évszázados portákéval. Három oszlop, amit kapu zábénak nevezünk, ezt pedig az összekötő nagy kötőkerenda vagy konyfának nevezett rész, és e fölé helyeződik a galambuc láda, illetve a zsindely födése, amely egységesen a galambducot alkotja. Ezeket merevítés, illetve esztétikai szempontból pedig hónajkötések díszítik. A székelykapu mindig is státuszszimbólum volt, és ez ma sincs másként. Mérete, cifrasága gazdája rangját jelzi. Itt egy elég nagy gazdaság működött, 10 gyermek született ebbe a családba, utána is egy erős gazdaság élt, létezett. Minden nap legalább 2-3 fogat kiment, bejött hajdanába. Ez a kapu a székelységünket jelenti, a magyarságunkat. És így látta ezt a Hungarikum bizottság is, legfrissebb döntésük értelmében ugyanis végre a székelykapu is Hungarikummá vált, így tehát mára már nem csupán a székelység, hanem az összmagyarság szimbóluma. Ez felelősségre ösztönöz. Egyrészt az, hogy a régi kapukat mindenképpen meg kell őrizni, felújítani. A jelenben azt, hogy építsünk és állítsunk újabb és újabb székelykapukat, és nem utolsó sorban a következő generáció számára is intőjel kell legyen, hogy ezek a kapuk évszázadokon keresztül értéket képviseltek, akkor a mai napig és a továbbiakban is ezek értékékkel váljanak a közösségek számára. A székelykapuk ugyanakkor továbbra is betöltik elsődleges szerepüket, hisz ma is őrzik a házakat, összekötve a bennvalót a településsel, a családot a közösséggel, a múltat a jelennel. Éppen ezért a Pro Zetelaka Egyesület legfontosabb célja továbbra is az, hogy életben tartsa a kapuállítás hagyományát, s a restaurált évszázados porták mellé újabb és újabb díszes székelykapuk emelkedjenek.